szabadon, tehát ha valaki elkezdi olvasni, és nagyon megtetszik neki, nyugodtan hazaviheti. Ha akarja, hozhat helyette másikat, ha nem akarja, megtarthatja. Könyvkölcsönzőként is működik a különleges retro hangulatú buszmegálló Móregy központjában. A régi időkre emlékeztető váróterem 3 egyesület ötlete volt, akik magukat a faluszépítők csoportjának hívják. A helyiségben 2 kényelmes fotel és egy kis asztal is helyet kapott, a falakat pedig többek között helyi alkotók képei díszítik, így az ide látogatók biztosan kellemesen tudják eltölteni az idejüket. Nagyon sok településen láttunk ilyen ötletet, illetve hasonlót, és amikor hazatértünk, akkor elhatároztuk így közösen a faluszépítők csapata, mert én most úgy nevezem magunkat, hiszen a faluszépítők csapata az több egyesületi tagból, aktív tagból áll. És akkor elhatároztuk, hogy ezt a helyiséget itt egy kicsit kidekoráljuk, és szépen otthonossá tesszük. A berendezéshez már régóta gyűjtötték a tárgyakat, emellett a falubeliek közül sokan ajánlottak fel olyan bútorokat, kellékeket, amire már nincs szükségük. Akkor kitaláltuk, hogy írjuk ki különböző nyelven azt, hogy jó utat, hiszen megfordulnak itt a faluban több nyelvűek és hollandok. Az épület felújításában, festésében az önkormányzat segített az önkénteseknek. Lieszkowski Károlyné azt mondja, igyekeztek arra törekedni, hogy minél kisebb költségvetésből rendezzék be a helyiséget. Lehet, hogy kell majd kinevezni takarítót, vagy egyelőre most a gondozását ugye az egyesületi tagjaink, tehát mi minden hétfőn este találkozunk, akkor mindig körülnézünk és söprögetünk, tisztogatunk. De a közhasznú munkásaink is reggelente megnézik, hogyha esetleg szemetes vagy valamit takarítani, ők is szívesen teszik. A faluszépítők csoportja egyébként már számos projektet is véghez vitt Mórágyon, például a település több részén végeztek parkosítást, virágosítást.